40 évesen szültem első gyermekemet, és elárulom, miért javaslom neked, hogy te is bevállalod akár 40 év felett is. Tudjátok, mi a jó benne? Úgy érzem, megfiatalodtam szellemileg. Akár van olyan, amikor el tudnék aludni ebéd közben, miközben valakivel beszélgetek, van ilyen része is, de közben ez extra módon gyógyító. Olyan belső részeimmel találkoztam, olyan traumáimat tudtam feldolgozni, olyan félelmeimet, olyan feszültségeket. Most gondoltam, hogy ez tényleg a gyermekem ilyen gyógyító hatással lesz rám, úgyhogy csajok, mindenképpen azt mondom nektek, ha 40 év feletti, hogy mindenképpen vállald be azt a babát. Volt olyan egy eset, amikor a gyermekemet láttam először találkozni a dühével, a félelmével, és bennem, mikor találkoztam, ugyanígy találkoztam ezzel az én részemmel, és képzeljétek, hogy volt egy ilyen, hogy azon gondolkoztam, most elforduljak, vagy visszaforduljak a gyermekem felé. És azzal, hogy be tudtam nézni magamból, az én félelmet tudtam találkozni, szembe tudtam fordulni, és ott tudtam lenni a gyermekemnek a félelmével együtt. Azt tudom nektek mondani, egy óriási tükör, óriási fejlődési lehetőség neked, akár 40 felett is beválna azt a gyönyörű szép babát. Kérlek, küld el ezt a videót olyannak, aki gyereket szeretne, és úgy gondolja, hogy túl öreg hozzá.